Üdvözlöm Önöket, ez itt a Mentatrend, az első női zöld magazin, amiben megmutatjuk, hogyan élhetik öko-bio szemlélet szerint az életüket, és tehetik környezettudatosabbá mindennapjaikat. A mai Mentatrendben bemutatunk egy felelős gasztrohőst, aki bioéttermeket tesztel, ezúttal is készítünk majd hulladékból dísztárgyat, és megmutatjuk, hogy az ökopelenka valódi alternatívája lehet a hagyományos, eldobható pelenkának. Magyarországon is egyre többen figyelnek arra, amikor étteremben járnak, hogy vajon ami a tányérjukra kerül, az honnan származik. Vajon a vendéglátós figyelte a felelős beszerzésre, a helyi és szezonális időzítésre, vagy hogy megfelelően gazdálkodott-e az energiával és a hulladékkal. Hogy ezen szempontok alapján minél könnyebb legyen zöld éttermet választani, ebben segít a felelős gasztrohős. A mi kis csoportunk, aki civilként már együttműködött többféle környezetvédelmi programon, rájött, hogy a találkozóinkon nem nagyon tudjuk, hogy melyek azok a helyek, ahova így lelkiismeretfurdalás nélkül elmehetnénk. És szeretünk ugye külföldre járni, láttunk külföldi példákat, egy csomó olyan hely van már, egy csomó olyan ország, ahol az éttermek büszkén hirdetik a helyi beszállítóikat, elmondják, hogy milyen farmról jött milyen étel, hogy milyen helyi szörpöket, meg italokat, meg kézműves dolgokat árulnak, és arra gondoltunk, hogy biztos, hogy Magyarországon is vannak olyan emberek, akiknek az az igénye, hogy ilyen helyeket látogassanak a nagy választék közül. Egy étteremben legszennyezőbb dolog a hulladék, főleg az olyan helyeken, ahol kiszállítást is végeznek, vagy el lehet vinni a maradékot, tehát dobozok. Akkor az ételmaradék is elég jellemzően sok egy étteremben. Nagy gondot okoz még az energiafelhasználás. De mégis, hogyha azt nézzük meg, hogy egy étteremnek mennyi az ökológiai lábnyoma, akkor annak több mint 50%-át azt teszi ki, hogy milyen ételt árusítanak, és ahhoz az alapanyagokat honnan szerzik be. Ha valaki zöldülni szeretne, akkor nekünk mindig az az első javaslatunk, hogy azt nézze meg, hogy milyen ételt árul, és azt nézze meg, hogy milyen gazdaságból jön, vagy hol vásárolja meg, az mennyi csomagolással jön. Úgy szokott indulni ez a dolog, hogy teljesen inkognitóba megeszünk egy ebédet vagy vacsorát, ebből az élményből már nagyon sok mindent le tudunk szűrni. És akkor miután látjuk, hogy mondjuk a menü alapján, meg ugye a hely alapján érdekes lehet számunkra ez a hely, akkor megkérdezzük az étterem vezetőjét, vagy ha ott van éppen a tulajdonos, bemutatkozunk neki, elmondjuk, hogy miről is szól ez a dolog, és ezután elkezdődik egy olyan együttműködés, mi írunk egy posztot, és felajánljuk ennek az étteremnek, ha azt látjuk, hogy ez tényleg egy fontos szempont számára, akkor felajánljuk, hogy társuljon be a felelős gasztrohős hálózatba, aminek pont az a célja, hogy segítse a fogyasztókat abban, hogy megtalálják azokat a helyeket, amelyek zöldek vagy felelősek. Igazából inkább felelőst szoktunk mondani, mert társadalmi szempontok is vannak ebben a szűrőrendszerben, amit kidolgoztunk, nem csak környezetvédelmi. Fontos elmondani, hogy ezt non-profit szervezetként végezzük ezt a munkát, és úgy gondoljuk, hogy az éttermeken keresztül is rengeteg embert el tudunk érni, és ez az éttermeknek is egyfajta felelőssége, hogy kommunikálják azt, hogy ha ők zöldek vagy környezetbarát módon működnek, akkor a fogyasztó is ezáltal csökkenti az ökológiai lábnyomát, ha ott teszik. A felelős gasztrohős hálózat tagok például olyan környezetbarát megoldásokat alkalmaznak, mint a csomagolóanyag, amelyik lebomlik, tehát hogyha abban kapod meg az ételt, akkor abból nem keletkezik hulladék, illetve vagy betétdíjas dobozokat, amiben ha visszahozod, akkor újra abban kapod meg az ételt, illetve van egy hely, ahol van vízmentes piszoár, van olyan éttermünk, olyan tagéttermünk, ahol biciklivel szállítják ki az ételt. És nagyon sok étterem figyel az ételintoleranciával szenvedők igényeinek kielégítésére. A kezdeményezést abszolút önkéntes formában folytatjuk, és nagyon nagy szeretettel várunk még önkéntesek jelentkezését, illetve nagyon várjuk olyan éttermek jelentkezését, akik úgy gondolják, hogy ők is ennek a hálózatnak a tagjai tudnának és szeretnének lenni. Felicidade mais bonita. Régen a falusi házak udvarának hátsó részében szinte teljesen természetes volt, hogy tartottak néhány baromfit. Mára ez a nagyáruházak megjelenésével és persze számos gazdasági, társadalmi változással szinte teljesen eltűnt. De vajon megéri-e otthon tyúkokat tartani? És hogyan zajlik ez nem nagy üzemi körülmények között?
Két oka van, hogy elkezdtem tyúkokat tartani. Az egyik, hogy kíváncsi voltam rá, hogy hogy működik a tyúk. Városi lányként ezt nehezen tudtam elképzelni. A másik pedig az, hogy tényleg szerettem volna kipróbálni, hogy milyen az igazi házi tojás. Az ember azt gondolja, hogy a tyúk az minden nap tojik egyet, de nem tojik minden nap a tyúk, hanem körülbelül 26 óránként tojik, tehát egy kis idő mindig eltelik, amikor egy új tojást tojik a tyúk. Van egy ilyen bűvös szám, hogy 7 tyúk és 1 kakas, az egy ilyen jó kis csapatot alkot. Most érdekes módon nekem nincsen például kakasom, ugye a tyúkok azok tudnak tojást tojni kakas nélkül is. Az a lényeg, hogy nyilván nem fognak megtermékenyülni, és így nem lesznek kis csibék, de a tyúkok kiválóan el vannak kakas nélkül is. Én azért gondoltam, hogy nekem a kakas az nem hiányzik, egyrészt, hogy kiméljem a szomszédoknak a fülét, másrészt pedig azt gondoltam, hogy akkor azért békességesebb élet vár itt én rám és a tyúkokra is, tehát nem lesz ilyen költési meg kotlási macera, hiszen én nem akarom őket szaporítani, engem igazából az érdekel, hogy tényleg legyen friss tojásunk. A tyúkoknak igazából nem a hideg meg a meleg, tehát nem annyira az évszakoknak a hőmérséklete számít, hogy tojnak-e vagy sem, hanem az, hogy mennyi a napfényes órák száma. És a nagyüzemi körülmények között ugye állandóan világítanak nekik, tehát becsapják őket, és azt gondolják, hogy mindig olyan időszak van, amikor tojniuk kell. A tyúkokat reggelente egy ilyen magkeverékkel etetem, ez egy ledarált kukorica, búza, árpa és mindenféle szemes magoknak a keveréke. Szoktam nekik időnként áztatott kenyeret is hozzá keverni, túrót és főtt sárgarépát, és ebből egy ilyen kellemes, morzsolódos keveréket csinálok. És amit még tanácsoltak, ugye a tojáshéj képződéséhez kell meszet is adni a tyúkoknak. Van egy méztartalmú készítmény, tehát ez egy ilyen por alakú dolog, amit még keverek bele. Emellett például adok nekik főtt sárgarépát, ugye ez a tojásnak a sárga színével összefügg, hiszen a sárgarépának a karotin tartalma az szépen meg tudja színezni a tojást, és ettől szép sárga lesz. A különböző fajta tyúkoknak különböző színű a tojáshéja. A magyar fogyasztóknál nem nagyon preferált a fehér színű tojáshéj, mert azt gondolják, hogy azok a nagyüzemi tyúkoknak a tojásai, és az egészséges szép tojás az a szép barna héjú tojás, de ez nem így van, tehát ez a tyúk fajtájától függ, és gyakorlatilag kívülről nem árulja el a tojás azt, hogy milyen ízű és milyen állagú lesz belülről. Tyúkot tartani olyan körülmények között, hogy az embernek azért nem egy komplex gazdasága van, nem egy nagyon olcsó dolog, tehát nem szabad azt képzelni, hogy csak konyhai hulladékon fölnő a tyúk. Én egyszer végeztem fejszámolást, és nem mertem bevallani a családomnak, hogy szerintem nálunk mennyire jön ki az egy tojásnak az ára, tehát nem jön ki olcsóban. Ilyen kis termelői körülmények között, hogyha tényleg az ember igényesen szeretné őket tartani, akkor szerintem nem olcsó, viszont megvan az a jó érzés, hogy tudom, hogy mit etettem meg a tyúkokkal, és mit kapok vissza, mit eszek meg a tojással. Bögre alátétet készítünk CD-ből. A szükséges alapanyagok, kellékek. Megunt vagy karcos CD, parafadugók, szalag, fehér lakfilc, snitzer, piros és fehér akrilfesték, lyukasztó. A CD-t fessük le piros akrilfestékkel. Várjuk meg, míg megszárad. A teljes fedéshez szükséges lehet 2 réteg. A parafadugóból vágjunk le snitzerrel 7 darab, körülbelül 5 mm-es szeletet, majd fessük be mindet fehérre, hagyjuk száradni. A CD-t lyukasszuk ki lyukasztógéppel, ha az alátétet később fel szeretnénk akasztani. Ragasszuk fel a parafaköröket a CD-re. Az egyik kör takarja el a középső lyukat. Az akrilfilccel írjunk rá tetszőleges feliratot, és rajzoljunk rá pöttyöket. Végül fűzzük be a szalagot, és készítsük el az akasztót. El is készült a bögre alátét. Búcsút inthetünk a kakaófoltoknak az asztalon.
A műsor második részében biobőrradírt készítünk házilag, megmutatjuk, milyen gyógyteákat ihatunk, ha ízületi panaszainkat szeretnénk enyhíteni, végül pedig eláruljuk, milyen energiatakarékossági trükkökkel csökkenthetjük villanyszámlánkat. Oltóanyag nélkül fogok házi sajtot készíteni, ehhez nem kell más, mint 4 liter nyers tej. Nem érdemes próbálkozni egyébként a dobozos tejekkel, azok kevésbé alkalmasak arra, hogy házi sajtot készítsünk belőle, és nagyon könnyen hozzá lehet jutni már ezekhez a házi tejekhez, hiszen nagyon sok helyen találkozni olyan tejautomatákkal, amiben csak az ember bedobálja a pénzt, és alul pedig finom, friss, nyers tejhez juthat, szóval az a legalkalmasabb rá. És használni fogok még 120 ml 10%-os ecetet. Sok mindennel lehet ízesíteni egyébként a házi sajtot, például borssal vagy köménymaggal. Én most az egyszerűség kedvéért schniedlinget fogok majd beletenni a kis sajtomba. Nem kell más tennem, mint hogy elkezdem szépen felforralni a tejet. Na persze arra érdemes figyelni, hogy ezt az üveget többször is felhasználhatjuk, miután most én használtam, majd szépen ki fogom öblíteni, és legközelebb ugyanebbe fogok majd tejet hozni, vagy ha nem, akkor biztos, hogy laposra fogom taposni, és a megfelelő hulladéktárolóba fogom dobni. Elkezdem kavargatni a tejet, mert azt már a nagymamámtól tudom. A nagymamám is figyelmeztetett rá, hogy soha nem lehet otthagyni a tejet, amíg forr, ugyanis ki fog futni. Úgyhogy én most szépen kavargatom a forráspontig, és utána főleg figyelek rá, de talán ez az idő megengedi nekem azt, hogy közben elkészítsem a sajtprést. Egy nem használt körömvágóollóval szépen mindenhol kilúggattam, egyébként az alját is. Ez lesz majd a sajtprésem. A tetejére pedig ezt a kis általam kivágott műanyagot fogjuk használni. Látszik is, hogy én készítettem kézzel, nem annyira szabályos, de ez most lényegtelen. Szóval ezzel fogom majd szépen préselni a sajtot, hogy minél szép kerekebb legyen. Közben pedig figyelek a tejre. Felforrt a tej, most gyorsan belevágom a schniedlinget. Most bele fogom önteni az ecetet, ami összerántja a tejet. Összeugrott a tej az ecet hatására, és most le fogom szűrni egy valamivel kisebb tálba, mint amilyenben felforraltam a tejet. Kell hozzá egy apró lukú szűrő, illetve egy tiszta konyharuha. Fel kell akasztani 10 percig valahová, hogy jól kicsöpögjön a savó, és utána pedig mehet a présbe. A konyharuhából szépen a présbe átemelem a sajtot. Óvatosan persze, hogy nehogy kiessen belőle. Itt egy gombócot így átöntöm, átgörgetem. Konyharuhára már nem lesz szükségem, és most jön a prés, ezzel lefedem, és azt a vizes palackot fogom használni, amiben eredetileg tej volt, ugyanis kell rá egy nehezék, hogy a maradék savó is távozzon belőle, és most hagyom szépen állni, jól összepréselődjön a sajt. Így néz ki a sajt, miután kivettem a formából. Ahhoz, hogy igazán tartós legyen, sófürdőbe kell tenni, ami úgy néz ki, hogy 1 liter vízhez adok 10-15 deka sót, és pár órára belehelyezem, a végén pedig isteni finom sajtot kapunk. Íme a friss, finom házi sajt. Ízületeink az intenzív sportolástól begyulladhatnak, fájhatnak, 30-35 éves kor között pedig leáll a porcképződés, így aztán inkább az állagmegóvásra kell koncentrálni. Ehhez nem feltétlenül kell gyógyszertári készítményekkel töbni magunkat, megfelelő gyógynövényekből készült teákkal csodálatos eredményeket lehet elérni.
Az ízületi fájdalmak hátterében több dolog állhat. Itt is nagyon fontos a salaktalanítás elsősorban, mivel a kiválasztó szerveknek is köze van az ízületi fájdalmakhoz. Ízületi fájdalmakra is nagyon sok gyógynövényt használtunk, most 3 fogunk bemutatni. A legelső az oregano, amit frissen szedtünk most itt a kertből, a másik a rozmarin, illetve az édesgyökér. Az édesgyökér ösztrogént tartalmaz, ezért jó a menstruációs fájdalmakra, fogyókúrázáshoz is ajánljuk. Itt segít a fogyásban, illetve a hízásra hajlamos géneket is tompítja. A rozmarinnál fontos az, hogy az illóolaj is hatással vannak az ízületekre, ezt kívülről és belülről is alkalmazhatjuk. Az oregano az nagyon jó baktériumölő, szinte csodaszernek számít, a kandidások is használhatják, ennek is van olajformája, ami természetesen sokkal, de sokkal erőteljesebb és sűrűbb hatóanyagokban, mint hogyha itt teát készítünk belőlük. A frissen szedett gyógynövényeknél fontos arra figyelni, hogy rövidebb ideig legyenek a vízben, illetve alacsonyabb hőfokú vízzel kell leönteni őket. Lehet kapni vízhőmérőt, ami megmutatja, hogy hány fokos a vízünk, mint például a zöld teát is csak 80 fokos vízzel szabad leforrázni, ugyanígy itt beállíthatjuk 60-80 fokra, amivel a frissen szedett gyógynövényeket öntjük le. Van még pár gyógynövény, amik jók az ízületi fájdalmakra, mint például a lucerna, a mezei zsurló, vagy a fűzfakéreg. Ezek után is utána kell nézni, és meg kell tapasztalni, hogy melyik a legjobb a mi fájdalmunkra. Ezen kívül más gyógymódok is léteznek, mint például a kurkuma, a keleti kultúrában nagyon fontos fűszernövény, nagyon hatásos lehet az ízleti fájdalmakra, kívülről és belülről is alkalmazható, és nagyon finom fűszer, hogyha megtapasztaljuk, hogy milyen mennyiségben kell használni. Ezen kívül még zselatint lehet főzni, és a zselatint arra a bizonyos területre, ahol fáj, rákenni, és megvárni, amíg felszívódik, majd mint egy maszkot lehúzni arról a területről. Meg fogunk lepődni, milyen sokat felszív a szervezetünk, és milyen hatásos. Döbbenetesen hangzik, de akár 2 tonna eldobható pelenkát is elhasznál egy kisgyerek, mire szobatiszta lesz. Ezek a pelenkák több 100 év alatt bomlanak le, így aztán egy ökotudatos anyuka előbb-utóbb felteszi magának a kérdést, hogyan lehet a tisztába tevést környezettudatosabbá tenni. A hagyományos műanyag pelenkával az a probléma, hogy nem légáteresztő, valamint hogy a babának a bőrének a természetes nedvességét is beszívja, és ezért kiszárítja a bőrét. Semennyire nem bomlik le ez a hagyományos pelenka. Az egyen jobb fokozat az az ökopelenka. A külső rétege az körülbelül 80%-ban lebomlik. Viszont a nedszívó mag az csak 20%-ban. A legeslegjobb megoldás viszont véleményem szerint a mosható pelenka lenne, ami így elsőre drasztikusan hangzik, hogy mosni kell és a többi, de nem jelent naponta több plusz 5-10 perc maximum. A teljes készlet körülbelül 18-20 darabot jelent. Ez azt jelenti, hogy 3 naponta mosunk. Létezik egyméretes pelenka. Ez azt jelenti, hogy újszülött kortól szobatisztaságig használható, és a patentokkal lehet állítani a méretét. Ez az újszülött méretre lesz jó. 2 nedszívó betét, ami benne van, rögtön elszívja a nagyját. Egy enyhe nedvességet fog érezni, de ez pont jó ahhoz, hogy ő az ingert és az égeredményt össze tudja kötni. A 2 nedszívó betét, ez így néz ki, ez például mikroszálas betét. Ebben semmilyen mesterséges anyag nincsen. A mosható pelenkáknak még nagyon nagy előnye az, hogy mivel természetes anyagok felhasználásával készülnek, ezért légáteresztőek. Popsikrémet egyáltalán nem használunk a moshatóba, azért nem, mert nincs szükség rá, mert szellőzik a gyerek bőre. Még egyetlen egy kiegészítő van, ez a papírbetét, tekercsben kapható. Amikor széklet keletkezik, akkor ugye erre fog menni a nagyja. Mikor átpelenkázod, összefogod a 4 sarkát és lehúzod a WC-n. Mivel ez egy lebomló anyag, nyugodtan lehúzhatod a WC-n, nem fog semmilyen problémát okozni. Naponta 6-7 pelenkát használunk a moshatóból, és így jön ki a 3 napi adag, a 18 darab. Hogyha nagyon biztosra akarunk menni, akkor 20 darabot veszünk, és akkor marad a száradási időre, de egyébként borzasztó gyorsan száradnak ezek a pelenkák, gyakorlatilag szárazon veszem ki, csak annyi, hogy átfújja a szél, vagy egy fél órát kint van a szárítón, és akkor már
használható is. A bőrünk radírozása minden korban nagyon fontos, de nem mindegy, hogy milyen típusú bőrre, milyen arcradírt használunk. Én most 3 nagyon egyszerűen elkészíthető házi bőrradírt fogok készíteni. Elsőként miteszeres bőrrel fogok készíteni egy házi, igazi csodaszert. Nem kell hozzá más, mint 2 evőkanál só, tengeri sót használunk, 1 evőkanál szódabikarbóna, és 2 evőkanál olívaolaj. Ezt a 3 alapanyagot alaposan keverjük el, vigyük fel, körkörös mozdulatokkal masszírozzuk be a bőrünkbe, és csodákat fog tenni. A szárazabb, érzékenyebb bőrre fogok most készíteni egy bőrradírt, ehhez szükségem van egy kanál mézre. Az ugye nagyon fontos, hogy nem nyúlunk bele fémkanállal a mézbe, úgyhogy most ezt szépen kiadagolom. 1,5 kanál kávézac, körülbelül ennyit teszek bele, ez megvan 1,5 kanál, és 1 teáskanál olívaolaj. Ezt jó alaposan összekeverem. Nagyon érdekes egyébként az állaga, mert kicsit hasonlít az olvasztott fekete csokoládéra, de ne tévesszem meg senkit, ezt nem megenni kell, hanem az arcunkra kenni, jó alaposan bedörzsölni, és csodákat tesz a száraz és érzékeny bőrrel. És végül készítsünk valamit az érett bőrre is, én egyszerűen csak úgy mondanám, hogy 40 pluszos bőrradír. Paradicsomot fogok szépen szétpasszírozni, ez azért nagyon jó egyébként már, mint a paradicsom, mert antioxidánsokat tartalmaz, és ez nagyon jót tesz a 40 pluszos bőrnek. Szóval a paradicsomokat szépen elpasszírozom, és teszek hozzá 1 kanál barna cukrot. Amennyire lehet, megpróbálom összekeverni. És ezzel a pépes bőrradírral eltöltünk egy kellemes fél órát az arcunkon, és biztos, hogy remek lesz a hatás. Nézzünk néhány energiatakarékossági tippet otthonra, ami apró odafigyeléssel pénzt takarít meg nekünk, és a felesleges fogyasztással sem terheljük a bolygót. Kapcsoljuk le a villanyt, ha már nincs rá szükség. 5 lámpa lekapcsolása akár évi több ezer forint megtakarítást is hozhat, valamint 400 kg szén-dioxid kibocsátás csökkenést jelent. Ha tehetjük, használjunk energiatakarékos izzót. Ha már nem használjuk, húzzuk ki a csatlakozóból a mobiltelefon töltőt. A töltő akkor is fogyasztja az áramot, ha nincs a telefon rácsatlakoztatva. Ilyenkor az energia 95%-a kárba vész. Használjunk ventilátort. A ventilátorok alternatívát jelentenek, vagy használjuk alacsonyabb hőfokon a légkondicionálót, és keressük a legenergiatakarékosabb modellt. A mai játék kérdésünk így hangzik: milyen gyógynövényeket érdemes használni ízületi bántalmak esetén? A megfejtéseket a játék@mentatrend.hu e-mail címre várjuk. Mutatom a nyereményeket. A helyesen válaszolók között kisorsolunk egy 5000 forint értékű kávé különlegességet a naturmami.hu felajánlásával. Ennyi volt mára a Mentatrend, találkozzunk egy hét múlva, addig is olvassanak minket a weboldalon mentatrend.hu, és lépjenek velünk kapcsolatba a Facebookon. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra! A műsor támogatta a Mediline egészségház. Zsuzsit öltöztette a Wild Pastel. Együttműködő partnerünk a Lecsó főzőiskola.